Először meglett az iskola, lement ez a kemény 4 év, megvan az érettségi, meg ott a ballagás, kocincsunk rá egyet. Úgy legyen. A jövőre. A jövőre. Kéne valamit kezdenünk az életünkkel, úgy gondolom. Kéne valami jó munka lehetőség, ahol megbecsülnek minket, jó kollektíva, jó karrierépítési lehetőségek vannak, és még mellesleg a pénz sem kevés. Tudsz ilyet esetleg? Hát, ugyebár ilyenből nincs olyan sok. Hát nincs. De múlt héten beszéltem a Tomival, tudod, múlt évben végzett negyedikesként, és ő is már 1 éve itt dolgozik, legalább ilyen munkahelyen, és már kiépített magának egy 10 tagú csapatot 2000-re. És havi keresete se kevés. Szóval hát gondolkodtam rajta, hogy esetleg mi is kipróbálhatnánk, elkezdhetnénk. Hol lehet ide jelentkezni? Ma adott egy oldalt, úgy hívják, hogy Cestapred, itt lehet beküldeni a jelentkezésedet, és nem tudom, 1-2 napon belül elbírálják, hogy megfelelsz, bejöhetsz. Szerintem mindenképpen küldjük el a jelentkezést még ma, és bízunk benne, hogy jelentkeznek és felvesznek minket. Oké, legyen így. Kacincsunk rá. Egészség. Oké fiúk, most jön az a rész, hogy megtervezzük közösen, hogy tudtok a következő 12 hónapban a lehető legnagyobb sikert elérni, illetve hogy tudtok a lehető legkiemelkedőbb, vagy legsikeresebb csapatot hogy tudnátok magatoknak kiépíteni. Jó? Jó lesz. No, szerintem vágunk bele. Oké, szuper! Ezt szeret. Oké, ha látsz most elég ambíciót, elég lehetőséget és bátor vagy, és a legjobbak között is a legjobb szeretnél lenni, akkor még jelentkezz a mai nap folyamán, és légy közöttünk a lehető legsikeresebb. Tarts velünk!